Na tehát. a haját, vágjuk le a haját. Hülye. Na tehát, most itt vagyunk a buli után. Szia, Kameráz. Mizó. Semmi? Na én is kamerázok. Szia, Andi. Na tehát, Szia, Hugi. Peti, mondd el a mostani kis dolgunkat, hogy mit csinálunk éppen. Éppenséggel Gergőt hallgatjuk olyan horkol. Adjad már. Ha lelöknék, sem mennék észre. Szegény, tegyük a fejére a hordót. Rakjuk be valamit a fejére. Mi van? Megnézzé. Mi lesz? Te is kamerázol? Aha. De tudod, miért érzik jól magukat? Bitorolják az állat. Milyen jó lett a haja hirtelen. Felébred. Songoku. Tényleg. Felébred, mert az egyébként. Meghúzza a füleden a szőr. Én csináltam rá egy ilyen videót a mobilon, tudod? Gyeri, bácsi. Nem jó videót. Gyeri. Ó, milyen jó teste van valakinek. Szia, Vikikém. Én is szeretlek, szívem. Én is szeretlek. De ez még mindig alszik. Valamit csinálj már vele. Mit csináljak vele? Emeld fel a kezét. Hát te nagyon... És integes vele. Mikor? Tiszta cuki, nem volt egyszerű a papázvágyát, búdolomra. Feltelettek a borotát, fiacskám. Hiába magyaráz. Na jó, mert elég volt. Azt a fekvést figyeld. Vagy a kezét, azt állíts már be valahogy. Valahogy ilyen szuperhíró pózba. Szegény gyerek. Kis maci, amit ehetünk, hogy azzal. Hát sajnos nincs itt. De ezt majd úgy megcsinálom, hogy felteszem Facebookra, de csak mi láthatjuk. Megvan. Mondjad. Mi ez rajta? Ez mini ruha. Cső, anya. Ezt csináljátok meg vele. Ó, ott vagyok. Cső, Niki, mi újság veled? Semmi, oké, megbeszéltük. Szia, Dofi. Mi újság veled, mostanság? Semmi. Fáradt vagy? Milyen szexisen öltöztél ma fel? Tök aranyos. Mi szar csinálnak? Na figyeld, most már kész szőre is megment. Na jó van, most fordítsátok oldalra. Mit csinálsz? Kicsit bele egy kis vizet, tudod? Letépem rólad. Hülye vagy. Tépjed, úgyis van alatt a másik. De feküdjél le aludni. Ne várj, Hát várj, gyerünk várj. üdvösen, és nem zavarja. Esküszöm, Most add ide. kidobom bele, azt tudom felébredni. Figyelj. Na gyere, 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 Repül a gyere. repül. Párra csata! Kicsi a rakás. Még egyszer. Párra csata, adjunk neki. Ia, Vá! Dob már rá, anya. De ez nagyon jó. Mi az, hogy nem érzi? Ki van itt már? Tele van a... Two pieces, this is my last resort. Suffocation, no payday. Szöveget jól lehet tudni. Nem, Szegény. Adjál neki egy puszi. Szájra puszi? várj, a hasát kell a saját mobiljára általában fölébred. Igen? Aha. De kinek kell csak fel. Nagyon édes. A saját csengő hangjára, meg hogyha a hasát kezded el nyomogatni. De én most nagyon kis ártatlan, hagyjuk már. Jó, csak meg kéne fordítani, hogy ne horkoljon, mert idegesít. Akkor fordítsd oldalra. Amúgy, Geri, előre mondom neked, most lehet, hogy az szól, de hogyha megnézed ezt a videót, akkor ne haragudj ránk, oké? Előre bocsánatot kérek tőle. Mindenki szeret, hogy mindenki bocsánatot kér. Kérje bocsánatot. Kérj már bocsánatot tőle. Nem csinálom semmit, én puszilgatom. Anya kér tőle bocsánatot? A semmiért. Sorry. Dofi, ja, te nem csináltál semmit. Bocsi! Én sem. Bocsa sok puszit. Miért horkolsz? Fejezd be. Ne horkolj! Nem teheted meg, nem horkolhatsz. Ó, a szerelmesek. Na mi van?
Nem megy a betakarózás. Valódik is. Ők nem szerelmesek, hanem ágybitorlók. Ágybitorlók. Nem birtoklók? Nem, bitorlók. Milyen kis csinos itt valaki. Na jó van, pápa, te meg ne ütögesd a seggem, mert megverlek. Takarózzatok már, bebasszátok meg. Na jó éjszakát, Geri. Te már jól alszol, pápa.